What did they teach? The structure of the sugar molecule? And did someone say, why are you here? Why are your loved ones leaving you? How do you process the dark side of life? The pain? Were you told that you shouldn't give space to other people's opinions? How do you face your own impermanence? How to stand on your feet, be humane? How not to crack under the pressure? Did they teach you what life is? And what is death? Minden dolog, aminek kezdete van, véget is ér. Sziasztok! Valóban valamiről nem beszélnek az iskolában. A saját bőrömön tapasztaltam meg, de ma nem az oktatási rendszer hiányosságairól fogok beszélni. Ez amúgy biztos lejön a környezetből is. Ide jövök, ha el akarom veszíteni a hétköznapok frekvenciáját. Csak hagyom, hogy egy halott kor déli bábjai elmeséljék a történetük a falak közt és azokon túl. Az elmúlt időszakban nagyon közelről találkoztam a halállal. Én is hallottam azt a fügyszót visszhangozni a távolban. És mindannyiunknak ez a keresztje. Az ember tudatossága minden pozitívum mellett egy nagy átkot is rak ránk. Felfogtuk, hogy kegyek az óra felettünk, a szeretteink, sőt az egész univerzum felett is. Ez a tudat kompromittál mindent körülöttünk. Miért teszünk bármit is, miért szeretünk, miért kelünk fel minden reggel, ha minden törekvésünk után úgyis ugyanaz a végeredmény. Minél közelebb kerülünk valakihez, annál jobban fog fájni az elvesztése. Bármit is érünk el, az idő vasfoga a legnagyobb embereket is eltünteti. Ezek a gondolatok teljesen áthangolták az élethez való hozzáállásomat, de nem negatív értelemben, annak ellenére, hogy ezek melegágyai lehetnek a depressziónak vagy a pánikbetegségnek. A csatornám receptje alapján most is megfogom ezt a negatív dolgot, és megpróbálom bemutatni egy másik szemszögből. A halál. Nem találkozni sokat a mainstreamben ezzel a fogalommal, pedig az emberiség bölcsője óta foglalkoztat minden egyes érző embert, meg a nem érzőket is. A halál az egyik biztos dolog az életben, de véleményem szerint ez adja meg a kontrasztot az életnek. Ahogy a csillagokat sem látnánk sötétség nélkül, az életet sem tudnánk vége nélkül értelmezni. Emellett a halál súlyt ad nekünk, amíg élünk. Egy olyan dolog, ami összeköt minket, embereket, minden élővel. Az emberi létben talán épp ez a jó. Ezen a ponton muszáj behoznom a vallást. Amit most mondok, azzal nem akarok senkit megsérteni. Szerintem a vallás egy instant gyógyszer az emberi társadalomnak címezve. Adott egy halom kérdés, ami kivétel nélkül mindenkit foglalkoztat. Mi van a halál után? Miért létezünk? Mi a célunk? Van, aki tényleg szeret? Mi a jó és a rossz? Miért van valami? Miért nincs semmi? És még sorolhatnám. Az ember, amint először elkezd ezzel foglalkozni, rögtön szembe találja magát a vallásokkal. És kiválogathatja, melyik a szimpatikus, miközben az összes pontos választ ad, kézzelfoghatóvá teszi ezeket az elvont kérdéseket. Egy biztos pontot kínál egy átkozott bizonytalan világba, amihez mindenki hozzáfér, és nem kell az őrületig agyalnia semmilyen egzisztenciális kérdésen. Én mindig irigykedtem azokra, akik feltétel nélkül tudnak hinni. Letehetik ezeknek a kérdéseknek az elviselhetetlen súlyát, mert én személy szerint túl emberszagúnak érzem ezeket a magyarázatokat. Nagy számok törvénye alapján simán elképzelhető egy olyan folytatás, amikhez az agyunk egyszerűen kevés, amit nem tudunk az 5 érzékünkkel dekódolni. Nem véletlen, hogy ennyi művészi ábrázolás is született. A halál egy olyan fogalom, amit csak egy határig tudunk értelmezni. Onnantól pedig csak rak be a kedvenc zenét, és ennyi. Minden embernek szíve joga, miként kezeli ezt a kérdést. Én tisztelem a halált, és elfogadom, hogy van, amit nem tudok. A legjobb dolog, amit tehetek, hogy támogatom a hátrahagyottakat. Ha már élek, akkor kihasználom ezt az egyet, biztosan tudom. Mint a legtöbb videómmal, a fő célom a gondolatot ébreszteni, máshonnan megközelíteni, vitát indítani. Nagyra értékelem, hogy rám szántad ezt a pár értékes percet, emellett bármilyen visszajelzést szívesen veszek. Mindezek tükrében további kellemes utazást a halál felé.